Na Robi. Én ütök vattekát. Na üst! Gyere! Na Robi, vedd le a táskát. Adjál egy. Hallod, nem fész? Nem! Nem félek, kívül van. Eltoltak, nyolc! Jaj. Ha úgy megütöm, hogy anya apja nem ismerik föl, te! Egyéb végét két volt. Te meg mit videózol egy cikk? De várjál, miért videózol? Miért nem videózhatna? Bazd. Itt két datót meg is használ, jó? Hallod, de te is kivált beszélsz ma, bazd. Minden tüközbe. Hát szerintem nem nézd már, mert nincs tükrük. Összetörött hiába. Bazd meg. Mit áll a szervakban, Gravlé? Ja, mindjárt ide jön. Mindjárt ide jön a testünk. Jaj. Tegyük bele a kukába itt. Tedd bele, fővideózom azt is, tegyétek már vele. Vedd bele. Kapjátok még itt. Hallod, egy ilyen? Alanna! Hallod, te is kivel beszélsz, te? Négy szemű. Négy szemű. Mama, négy szeme van, bazd meg! Ennek még egy se lesz. Négy szemű. Na, mindjárt egy se lesz. Hallod, kivel beszélsz? Veled, bazd meg. A faszom, görbe a szemei! Körbe a szemed, néztél magad. Kivel beszélsz? Átbírod lökni? Lássuk, bírod lökni. Gyere! Tomi, nincs fel a kukát, tegyétek már vele. Kajtár. Tomi, kinyis a kukát, basszátok már vele, hagyj ide hozzám. Tegyük már bele a kukába itt. Jót röhögünk majd. Tegyük már a kukába. Ez csak... Hát amúgy nem tudod kiengedni. Úgy érzélje. Gyere, levágtad! Nem. Le is van a kukát. Szerencsét! Ilyen hülye testünk. Jaj. Ugye mindjárt jönnek azok. Hallod, Gábor, megvan az egész. Hogy ne egészet főn.